Magyar Etelka vagyok, Szentesről jöttem. A Zsoldosváros Műszaki Szakmunkásképző Iskolába végeztem el. 6 évet kint dolgoztam a szakmába, és 3 évet meg itt bent. Kabátot is készítettem már magamnak, amilyen rombusz mintázatú, barna és fekete bársonyból készült darabanyagokból. Egy egyszerű telefontartótól készül, amit már előre beközepeltem, mindenki alul felül, és akkor ráteszem a akasztót, így a közepére. Ráteszem színét a színével, összefordítom, és akkor rávarrom. Cipzárbe húzzuk. Ebbe igazából spirálos cipzárt kellene varni. Mert az könnyebben mozog. Íme a kész termék.